Déda, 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 déda. Jó, hogy jön, doktor úr. Fáj, kérem, segítsen. Jó napot, na. Jó van, az most ne kapkodjuk el annyira a dolgot. Hát ma hogy ne kapkodjuk el, mire esküdött föl maga, hanem a betegek gyógyítása? Hát nem éppen. Köszönöm, hogy doktornak szólított, ez a megszólítás jár is nekem, csak hogy én nem orvos, hanem közgazdaságtudományi doktor vagyok. Hát akkor miért magát küldték? Nem hallott róla? E hónap 1-től működik az országos racionalizált mentőszolgálat. Hol él maga? Jó, hogy mondjam, mert legalább tudom, hogy még élek. Annyira fáj. Na, jó, hát ezzel most nem megyünk semmire. Nézzük, lássuk neki. Igen. Hány éves mi a foglalkozása, mennyi a havi jövedelme? Hát mi köze hozzá? Jaj! Hát ha most ezt elkezdem magyarázni, akkor a mentőorvos csak még később jön. De ha maga akarja, hát legyen, tessék. Már nagyjából 15 éve, hogy hazámban kikiáltották a kapitalizmust. Ennek ellenére a mentőszolgálatnál változatlanul mentek a dolgok, egészen mostanáig jött a riasztás, aztán a mentősök ész nélkül rohantak, illetve robogtak, és ukmuk-fuk megmentették az emberek életét. Nem látták be, hogy ennek közgazdaságilag sem értelme. Ja, de miért nincs? Na jó van, szorítsa le szépen a verőerét, és ne vérezzen itt össze. Elnézést. Hát mit képzel? Meg mit szól bele? Hát a végén még összezavar. Bocsánat. Na, hol tartottam? Nem tudom. Ja, igen, szóval. Rájöttünk, hogy csak azt érdemes megmenteni, akinek orvosi jellenértéke pozitív. Vagyis az önre fordított gyógyszerek árának, orvosi eszközök költségének, orvosok és ápolók bérköltségének, az és mai értéknek kisebbnek kell lennie, mint annak, amit ön majd a jövőben adók formájában visszajuttad az államnak. Remélem belátja, hogy milyen bonyolult is mindez. Mindezt meg kell spékelni egy kis valószínűségszámításra, mivel még gondos kezelés esetén is meghalhat, illetve még felépülése esetén is okozhat gondot. Hát képzelje el, hogy teljesen gyógyultan csak ott ül, és munkanélküli. Hát ebben az esetben ismét az állam terhére van. Én mondtam, hogy térjünk a lényegre. Jó ember, maga alatt már több a vér, mint egy kereskedelmi tévé híradójában. Na, hát akkor most előbb kapom a kis laptopomat, és megkérdezem, azt mondja, hogy foglalkozásom? Középiskolai tanár. Ajjajjaj, nem akarok vészmadár lenni, nem várhatunk valami sokat. Na már mutatja is a topomat, a laptopom, azt mondja, csökkenő gyereklétszám, nem kell annyi tanár. Mondja, miért nem lett maga bankár? Munkanélküliségi, valószínűségi indexe 90%. Fizetése? 100 000. Olyan sok? Ez már a bruttó. Életkor? 35. Na jó, hát ez egy kicsit javít a helyzeten, bár még sok évet kell dolgoznia, hogy kiegyenlítse ezt a számlát. 35 éves, és még nem nőtt be a feje lágyát, csak úgy át akar menni zöldjelzés esetén a zebrán, aztán meg csak úgy odahugrik egy száguldó merci elé. Hát van magának szíve? Hát most képzelje el, hát mennyibe fog kerülni lemosni azokat a vérfoltokat a szilvén? Káros szokások? Hát nekem már semmi különös. Segítsen már, kérem. Na, nehol már, mi? Semmi különös, mi? Semmi különös. Zsírral, mi? Fehér kenyeret, fehér kenyérre. Hiába minden propaganda. A búskomor magyar lélek. Zsírba vigad a magyar. Nem érti, hogy hiába mentjük meg, mikor 10 év múlva megpusztul infarktusban, akkor meg kifizeti vissza nekünk a számlát. Ugye? Akkor a várható bevételi oldallal meg is lehetnénk. Na, hogy is mondjam, nem jött ki valami iszonyatos nagy összeg, ugye akkor most betápláljuk a kiadási oldalt, tehát egy darab jól látható nyitlábtörés, igen, anyagköltség azt mondja 10 kg gipszköccel, stb. Egy operáció orvossal, ápolóval, bérköltség, stb. Szállítási díj. Ajjajjajjajjaj, van egy rossz hírem. Egy kicsit több lett, mint a bevételi oldal. De tudja mit, megsajnáltam magát. Lenne egy szerény javaslatom, olcsóbban kijönnénk, ha a műtétet a professzor úr helyett egy kibukott orvostan hallgató végezné. Na, ápolónő nélkül, na mit szól hozzá? Ezt a hörgését beleegyezésnek tekintem. Tehát
Második variáció. Igen, azt mondja, műtét orvostan hallgató, annál már ki is lökte az eredményt a gép. Azt mondja, ön nyert, pont 0 szaldósra jött ki. De lenne olyan kollégám, aki most itt hagyná feküdni, bezzeg én megkönyörültem magán, ha most aláírja, hogy a mankót 2 hónap múlva feltétel nélkül visszaadja, illetve a lábába ültetendő platinát az államra hagyományozza végrendeletébe, valamint ha netalántán munkanélküli lenne, akkor eszébe se jut felvenni a segélyt, akkor sima ügy lesz. Jaj, de mi lett volna, ha nagyobb a költség, mint a bevétel? Ne féljen, nem hagytuk volna szenvedni, nézze, itt van a szolgálati fegyverem, hangtompítós. Nehogy a környéken lakó polgárok nyugalmát megzavarjuk. Micsoda? Nem kell izgulni, teológiából szereztem a másoddiplomámat, megadtam volna a vigaszt, akár meg is gyónhatott volna, ha akarja, nem mondhatja, hogy embertelenek, vagy katolikus? Jó van, még ez a szerencse. Tudja, milyen nehéz például evangélikus vallású közgazdász teológust fölvenni? Most is csak 2 vannak az egész országban. Na, de térjünk vissza a mi kis ügyeinkre. Szóval akkor belemegy? Na, de hívja már az igazi mentősöket. Még hogy az igazi mentősöket. Hát én mi vagyok? Na, itt kérem aláírni. Halló? Halló, központ? Jöhetnek a mentősök, de siessenek, a paciens egy kicsit feltartott, úgyhogy húzzanak bele. Igen? Szóval a következő eset. Igen, már írom is, szóval ez, hogy egy nyugdíjas rosszul lett. Már itt kimerem jelenteni, hogy felesleges oda menni. Látatlanba beírnám az aktív eutanáziát.